Jó napot kívánok! Önök a Duna Televízió székelyföldi műsorát látják, íme mai kínálatunk röviden. Gyógyulás határok nélkül. Októbertől az egészségügyi biztosításunk az Unió bármely országában érvényes. A szolgáltatás Romániában megszabott értékét fedezi a biztosító. Csíki térformálók. Az értékalkotás mellett az értékmentés is fontos a szakma elismertjeinek. Szerelem és politika a köztársaság ősbemutatóján. Szálinger Balázs díjnyertes drámáját elsőként a Tomcsa Sándor Színház vitte színre. Diákcsere programmal Erdélybe. Rigó Csaba Dániel Székelyföldet nagyobb kalandnak tartja Portugáliánál. Októbertől magunk dönthetünk arról, hogy Romániában vagy más uniós tagországban kezeltetjük-e magunkat. Egy uniós jogszabály szerint a biztosító pénztárnak meg kell térítenie betegei külföldi ellátását olyan mértékben, mint amennyibe Romániában került volna az illető szolgáltatás. Várhatóan sok romániai beteg választja majd a külföldi klinikákat, de az se lenne meglepő, ha nyugati betegek keresnék majd fel nagy számban a romániai magánkórházakat. Pár éve Ágoston emőkének egy hónapon belül elvégezendő, életbevágó szívműtétre volt szüksége. Nyelvi és bizalmi okok miatt a szülők Budapesten kerestek orvost. Az egészségbiztosító pénztár csak abban az esetben térítette volna meg a külföldi beavatkozás költségeit, ha egy szakorvos írásba adja, hogy ez a műtét nem végezhető el időben az országban. Mivel Bukarestben lett volna erre lehetőség, ezért ilyen ajánlást nem kaptak a szülők. Kénytelenek voltak gyűjtést kezdeményezni. Emőke most 7 éves, kétszer cserélték már nagyobbra a szívbillentyűjét. A szülőknek időközben sok utánajárással sikerült elérniük, hogy a biztosító megtérítse a beavatkozásokat. Emőkének 18 éves koráig még több operáción kell átesnie, így számukra életbevágó lehet, ha októbertől megnyílna előttük az országhatár, a biztosító kevesebb bürokráciával térítené meg költségeiket. A mi esetünkben kedvező lenne azért is, mert a közeljövőben kinéz egy pacemaker csere, ami 1.200.000 forintba kerülne, tehát előzetesen. Ez esetleg még nőhet is attól függően a felépülési időszaktól, meg az esetleges komplikációktól függően, és azt ott akkor meg tudnánk ott csináltatni. A Csíkszeredai Megyei Sürgősségi Kórház onkológiai osztályán kemoterápiás kezelésben részesülhetnek a betegek. A sugárkezelésre szorultakat nagyobb romániai onkológiai központokba irányítják, de a betegek, ha tehetik, leginkább a lakhelyükhöz közeli kórházban keresik a gyógyulást. Nem gondoltam külföldre egyáltalán. A doktor is hozzájött minden információhoz, és akkor biztos a legjobbakat fogja használni velünk szembe is irányunkba. Dr. Csíki Csongor főorvos szerint betegeinek jelenleg nincs lehetőségük arra, hogy külföldi kezelésben részesüljenek, mert a biztosítópénztár ezt nem térítheti meg. A törvény arról szól, hogyha a Romániában dolgozó összes orvos, aki azt a műtétet el tudja végezni, pontosan akkor mind eltörte a kezét és nem tudja megműteni, akkor a beteg kimehet külföldre, és akkor a biztosító pénztár a hazai kezelési árat folyosítsa számára. De ilyen eset nincs. A Csíkszeredai Kórházban nem végeznek szívsebészeti beavatkozásokat. A súlyosabb eseteket elsősorban Marosvásárhelyre vagy Brassóba irányítják. Ez problémás, mert saját költségünkön kell menjünk, és oda felmegyünk, és állítólag ott olyan sokan vannak, hogy mondják mások, hogy a padon a széken ülnek 1-2 nap, amíg azt ágyat kapnak. Így mondják, legalábbis így hallottam én. A Hargita megyei egészségbiztosító pénztár igazgatója szerint az európai biztosítókártya használata ma is lehetővé teszi, hogy minden biztosított román állampolgár teljes értékű ingyenes sürgősségi ellátásban részesüljön az unió területén. A nem sürgősségi kezelések és beavatkozások elszámolása bonyolultabb, sőt, gyakran éveket vesz igénybe, de nem lehetetlen. Ha az elmúlt 2 év számadatait nézzük, akkor 2011-ben 23, illetve 2012-ben Hargita megyében 27 eset volt, amikor külföldi kezelés után valaki visszaigényelte ennek az ellenértékét. Ellenben voltak olyan esetek, mégpedig számszerűleg 2011-ben 15, 2012-ben 14 és mostani 2013-ban 2 eset, amikor valaki előzetes jóváhagyás mellett kérte, hogy külföldön végezzenek el bizonyos kezelést. Egyes romániai lapok szerint az uniós irányelvek októberi életbelépése után Magyarország lesz majd a romániai betegek célországa.
Mások szerint a szabad ország- és kórházválasztás ezután is a pénzesebb pácienseknek jelent lehetőséget, mivel a biztosítópénztár továbbra is csak a romániai szintű költségeket téríti meg. Ugyanakkor az is elképzelhető, hogy a nyugati országokhoz képest jóval olcsóbb szolgáltatások miatt az Unió más államaiból érkeznek majd betegek Romániába, hiszen a kórházak felszereltsége itt is rohamosan fejlődik. Mint láthattuk, már vannak jogszabályok a külföldi egészségügyi ellátás megtérítésére. Itt van velem dr. Tar Gyöngyi, a Hargita megyei egészségügyi igazgatóság vezetője. Mi változik októbertől? A jogszabály gondoskodik a betegek szabad mozgásáról, tehát tulajdonképpen egy korrigáló jogszabály, tehát irányelv, amely biztosítani szeretné az eddiginél, mert ugye eddig is létezett a biztosítottak számára a határon átnyúló elszámolás. Tehát azok a betegek számára, akik nem abban az államban részesültek egészségügyi ellátásban, vagy igényeltek egészségügyi ellátást, ahol a biztosításukat fizetik, volt lehetőség bizonyos keretek között ezeknek a költségeknek az elszámolására. De láttunk rá példát, hogy olyan hatalmas a bürokrácia, hogy ezt egy betegemberrel csak bírja ki. Hát legalábbis ami az utolsók között belépő tagállamok esetében ez tényleg szinte ellehetetlenítette ezt a fajta betegellátást. Ezt nagyon sokszor mi is személyesen tapasztaltuk, hogy tényleg óriási erőfeszítés árán sem sikerült visszaszerezni, vagy megszerezni azt a pénzt annak a betegnek, aki külföldi ellátásra szorult. Várhatóan kiken segít majd ez? A kórházi ellátásra nem szoruló, és a nagyon magas technicitású egészségügyi ellátásra, tehát itt a magas technológiákra, PET, MR, stb. Gondolok, tehát ezekre nem lesz alkalmazható, illetve csak előzetes engedélyhez lesz kötött, viszont az egyszerűbb ellátás, tehát az ambuláns betegellátás például a rákos betegek számára? Esetleg azok számára is, igen, hogyha nem kórházi benfekvést igénylő ellátás. Én úgy értem, hogy nem lesz korlátozáshoz vagy előzetes engedélyhez kötött az ellátás. Tehát a beteg igényli az ellátást, és lepengeti az összeget, és utána a biztosítók meg kell térítse neki ezt az ellátást. Akkor is. Hogy milyen határidőn belül? Hát igen, ez majd a nemzeti törvénykezéstől fog függni. Tehát ezt nem szögezi le a Ezt nem szögezi le. Én erre vonatkozóan. És ugye mindig erre volt a panasz, hogy ha engedélyezte is a külföldi ellátást eddig a biztosítópénztár, soha nem törlesztett időben. Van. Hát nem, hogy időben, hanem évekre elhúzódtak ezek a törlesztések, tehát nagyon kevés esetben kapta meg, még mindig vannak olyan esetek, amikor évek óta nem kapta meg a beteg a neki járó pénzt végül. A betegek tömeges elvándorlására lehet számítani? Nem hiszem, hogy erről beszélhetnénk, ugyanis már egy alaptőkét feltételez az is, hogy kijusson valaki egy külföldi klinikára, és ott felvételt nyerjen, vagy egyáltalán ellátáshoz jusson. Kaptak egyébként felvilágosítást a jogszabályra vonatkozóan önök, mint a Hargita megyei egészségügyi igazgatóság? Nem, sőt, én aktívan érdeklődöm már néhány hónapja a minisztériumban, ugyanis úgy érzem, hogy megint közelítünk ahhoz, hogy utolsó percre hagyjunk mindent. Október közeledik, még nem jelent meg semmilyen nemzeti jogszabály ennek az irányelvnek az alapján, és én próbálom az egészségügyi minisztérium illetékeseit arra sarkalni, hogy akkor most már valamit döntsenek, és valamitről tájékoztassanak bennünket, és még eddig semmit nem. Mit tud arról, hogy hol tart ez a folyamat? Hogy hát Romániában annyi történt, ennyiről biztosan tudok, hogy alakult egy munkacsoport ennek az ügynek a megoldására, de hát valamikor 2011-ben még azt hiszem, vagy 2012 elején, tehát akkor, amikor még ez az ügy friss volt, de azóta semmi hír ennek a munkacsoportnak az eredményes munkájáról. És képzelhető el az, hogy rengeteg nyugati érkezik majd ide? Bár úgy lenne, de sajnos azért bizonyos standardokat feltételez, az egészségügyi ellátás bizonyos szintjét feltételezi, sőt benne van az is az irányelvben, hogy olyan esetben, hogyha ezek a standardok nem ütik a mércét, úgymond, akkor nem is feltétlenül köteles az a bizonyos biztosító megtéríteni, tehát hogy engedélyezni a költségek megtérítését. Úgyhogy... Hát Próféta az, aki most megjósolja, hogy mi lesz ennek a következménye ennek a jogszabálynak. Köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm.
Csíkszeredában az utóbbi években sajátságos építésztársadalom alakult ki. A 21 néhány alkotó közül többen jelentős szakmai sikereket értek el, Romániában és Magyarországon is elismert téralkotóknak számítanak. Van, aki az organikus építészet, van, aki a posztmodern híve, de abban egyetértenek, hogy az értékteremtő munka mellett az értékmentő tevékenységet is fel kell vállalniuk. Arra voltunk kíváncsiak, milyen új tervek foglalkoztatják őket. Ez a mívesen felújított csíkszeredai ház, amely a múlt századfordulón számított kortárs építészeti munkának, a renoválással nem csak régi fényét nyerte vissza. A téglák a gazdasági szárnyból kialakított irodákat burkolják, az építőelem visszaköszön a padláson kialakított belső térben, így 21. századi gondolatok találkoznak a monarchia hagyományaival. A felújítást Bogos Ernő építész irányította, őt most egy csíkbánfalvi hagyományos porta átalakítása foglalkoztatja, a megrendelő egy mai életvitelnek megfelelő hétvégi házat képzelt el. Ugyanakkor vele párhuzamosan megtartva azokat az értékeket, amik megvannak ezekben a parasztházakban, és ezzel egyúttal példát is mutatva a falustársainak, hogy igenis élhetővé lehet tenni ezeket a házakat, annélkül, hogy elbontanak, és egy teljesen új mentalitással, új épületet húznának fel, aminek semmi köze a faluképhez, és semmi köze a falusiakhoz. A faluképvédelem régóta foglalkoztatja a székelyföldi építészeket. Ehhez kapcsolódva 2006-ban szakmai program indult a Pogányhavas kistérség kezdeményezésére. Ezt ma Hargita megye tanácsa működteti. Lőrinc Barna építész is részt vesz a falukép felmérésekben. Ő most kollégájával együtt Homoród-Szent Pál értékeiről készít leltárt. Ez az épülőház már a székely építészeti hagyományok újraértelmezését jelenti. Barna otthona tervezésekor a térségre jellemző gazdasági épületeket tekintette kiindulópontnak. A mostani lakótér nagyobb, mint amit általában a falusi környezetben tradicionálisan építettek. És a csűrnek a tömege az egy akkora tömeg, amit be tud fogadni egy újabb funkciót teljes terjedelmébe. Tehát egyrészt egy ilyen urbanisztikai megfontolás is ez, hogy a csűrnek a tömegét venni élettérnek. A látszólag játékosan céltalanul szétszórt ablakok valójában bentről a főbb látnivalók felé vezetik a tekintetet, a megdőlt hátsó homlokzat pedig a kertre nyíló ajtó fölött nyújt védelmet. Ez a csíkszeredai építészeti iroda évek óta igyekszik munkáiban összeegyeztetni a kortárs és a hagyományos értékeket. Ennek egyik példája a szovátai ifjúsági strand. Ez tulajdonképpen egy érdekes kísérlet, megvalósítását hosszú tervezési munka előzte meg. Azzal próbálkoztunk, hogy hogyan lehet mai formát létrehozni, úgy, hogy helyi anyagokat, jelen esetben főleg fát használjunk, és úgy legyen emberléptékű, tájba illeszkedő ez az építészeti megközelítés, ez a kialakult kép, hogy ez alkalmas legyen több száz négyzetméteres középületre. Ebbe a gondolkodási rendszerbe helyezhető az építésziroda egyik legújabb megvalósítása. A Madéfalvi erdei menedék nevet viselő közösségi épület átadása márciusban várható. Tavaly megújult a Székelyderzsi erődtemplom. A világörökség listáján is szereplő épületegyüttes restaurálásának terveit Tövisi Zsolt készítette el. Az építész megfogalmazása szerint a humánusabb megrendeléseket fogadja el, vagyis igyekszik elkerülni a globalizáció térnyerését elősegítő ipari és kereskedelmi beruházásokat. Jelenlegi munkáinak 70%-a Erdély történelmi egyházaihoz köthető. Az a sok ingatlan, ami visszajutott a tulajdonukba, mondhatnám egy kicsi iróniával, hogy rájuk szakadt, mert nyilván az egyház jelenleg nem annyira erős, mint akkor, amikor létrehozta ezeket az ingatlanokat. Ma nagyon leromlott állapotban kapják vissza egy nagyon legyengített szervezeti formájukban. És azért egy annyi jut ezekre az épületekre, hogy felméréseket, kutatómunkát, helyreállítási tanulmányokat rendelnek meg ezekkel kapcsolatban. És én úgy látom, hogy egyelőre még a pályám ebbe az irányba nyitott.
Az értékteremtő munkára jó példa Hargita megye tanácsának faluvédelmi programja. A mintaházterveket a csíkszeredai építészek gyergyói és kászoni kollégáikkal együtt a régió különböző tájegységeire lebontva álmodták meg. A tervek ingyenesek, a hagyományos értékek és a modern követelmények közti harmóniát hirdetik. Szerelem, bosszú, politika. Elemek, melyek irányítják, alakítják a Székelyudvarhelyi Tomcsa Sándor Színház új előadásának cselekményét. Szálinger Balázs magánéleti drámájának ősbemutatóján végignézhettük, hogyan teheti tönkre életünket a politika. A szerző munkáját a szakma már elismerte. A köztársaságot a Színházi Dramaturgok Céhe tavaly az év drámájának választotta. Most kíváncsian várjuk az előadás visszhangját. Nem a szenátus utasít, de Gaius Julius Caesar! Római patricius, görög kalózvezér, 3 gyermekes családanya, kamasz szerelmes. A Köztársaság című dráma régi időkbe röpít, és mégis visszahoz a mába. Julius Cézárt látjuk fiatalon, kalózok rabságában, rothadó köztársaságban. S bár a darabban sokszor esik szó politikáról, Telihai Péter rendező szerint nincs olyan közügy, amely végül ne válna magánüggyé. És nincs az életnek olyan problémája, amelyet ne vetne fel a darab a párhuzamos történetek révén. Nincs király, úgy értem. És ezért ez egy köztársaság. Mi más? Csak egy jobb köztársaság. Ez a darab úgy beszél a politikáról, vagy a politikai ügyekről, hogy csupa magánéleti konfliktus, magánéleti helyzeten keresztül, hogy hogyan hatol be a politika az életünkbe, a magánéletünkbe, és hogyan rágja szét, és teszi tönkre az életünket a politika. És ez a darab ebből a szempontból rendkívül bölcs és okos és szellemes darab. Hát azt sem tudom, de legalább tisztán volt, igaz európai ember! Hariszteász görög kalózvezér szerepe megdolgoztatja a Csurulja Csongor színművészt. A köztársaság egyik legnagyobb erényeként a szöveg és a tartalom aktualitását emelik ki. Régóta vágytam egy ilyen típusú szöveget, amely kortárs, és olyan 2 nagy kaliberű, 2 erős jellemű embert vonultat fel, hogy amire azt kell mondjam, hogy a drámairodalomban, hát mostanában nem nagyon volt példa. Szóval, kérj 100 talent, 51. A köztársaság a történetírók feljegyzéseiből rekonstruált dráma, az eladósodott, semmihez nem értően jó vezetői képességekkel bíró ifjú Cézár kalózrabságba esik és fokozatosan rájön, politikussá kell válnia. Egyszerűen döbbenetes, hogy mennyire szembesül az ember azzal, hogy gyakorlatilag bizonyos szempontból semmit nem változtunk, és inkább kijátsszuk az írott szabályokat, amihez inkább tartani kéne magunkat. Barátság, szerelem, hűség, apa-fiú viszony. A szeretet meg annyi lelket kavaró dimenziója egy történelmi keretbe ágyazva. Ez egy dolog, hogy én reszketek utána, szó szerint is vacogom, és habár sosem tudtam, vagy nem volt alkalmam leúszni több 1000 méter, de így érzem magam. Tehát teljesen szétmos. De ezt nem bánom. A köztársaság magyarországi szerzője, Szálinger Balázs nem ismeretlen az udvarhelyi közönség számára. Erdélyi költőnek tartják, hiszen saját bevallása szerint Kolozsváron vált költővé erdélyi alkotók között. Az előadásnak egy ugyanolyan szintű rangú komponense vagyok, mint a rendező, mint a súgó, vagy a világosító, vagy bármelyik színész. Úgyhogy én, mint néző, szépen ezt megtekintettem, és nekem tetszett. A Székelyudvarhelyi Tomcsa Sándor Színházban ez volt az első ős bemutató. Mi több, a köztársaság az évad utolsó nagyszínpadi produkciója is. Ettől is volt nagy tétje annak, hogy a szerző, a rendező és a színészek mit nyújtanak a nagy érdeműnek. A tapsból ítélve a köztársaság célba ért. Mehetett volna Felvidékre, Németországba, vagy akár Portugáliába, de ő Erdélyt választotta.
Egy péceli fiatalemberről van szó, aki az uniós diákcsere programnak, az Erasmusnak köszönhetően 1 évet töltött Székelyudvarhelyen. Úgy érkezett a városba, hogy senkit nem ismert, hazautazásakor viszont egy sereg barát búcsúztatta. Van 2 idézet, látjuk ugye? Ez 20 pontos. Ebben az osztályban mindenki a lehető legjobban szeretne teljesíteni a vizsgán. Ti annyira ügyesek vagytok, hogy szerintem ez jó fog menni. Rigó Csaba Dániel az uniós diákcsere programnak, az Erasmusnak köszönhetően 1 éve tanul a Bábes-Bolyai Tudományegyetem székelyudvarhelyi tagozatának tanító és óvópedagógus szakán. A jászberényi tanítóképző diákjaként jött a városba, és az elmúlt 1 évben megírt már jó néhány vizsgadolgozatot. Évfolyamtársai szerint Csabának ez is könnyen ment. Akármilyen óránk volt, akármilyen téma volt, Csaba valahogy mindent tudott, mindenhez hozzá tudott szólni. Nagyon-nagyon, sőt felettem nyitott a világra, az emberekre, a tudásra. A jászberényi diákot kezdetben érték bizony meglepetések a romániai tanító és óvóképzést illetően. Míg itt egy 3 éves képzés alatt az óvó és a tanítóképző be van zsúfolva 3 évbe, addig nálunk ez egyszer 3 év, egyszer 4 év lenne. Mindezek ellenére Csaba igyekezett megfelelni az elvárásoknak. A tanulás mellett azonban azt is fontosnak tartotta, hogy megismerje Erdélyt. Egyik nap itt volt, másik nap már egy másik városban. Egyik nap tüntetett Sepsiszentgyörgyön, másik nap már ott volt esetleg Vásárhelyen. És valóban, Csabával először a sepsiszentgyörgyi autonómia tüntetésen találkoztunk. Fontosnak tartom a székelyföldi autonómiát, ezért jöttem. Az elmúlt 1 évben Csaba kerékpárral és autóstoppal bejárta Székelyföldet. Kicsit olyan kihívás is volt, hogy meg szerettem volna ismerni, és úgy érzem, hogy meg is ismertem, barátaim szerint bizonyos dolgokat még jobban, mint az udvarhelyi ember, tehát hogy több mindent is ismerek, mert Székelyföldet bejártam, ahogy tudtam. Szia. Különös történet az, ahogyan Csaba megismerte az azóta testvérévé fogadott névrokonát, a székelyudvarhelyi Rigó Bélát. A nagynénémnek köszönhetem, ugyanis ő együtt énekel a Csabával. Ő már rágta a fülemet 2 hónapon keresztül, hogy van egy Csaba nevezetű fiatalember, aki Magyarországról jött, azt mondja, ilyen hozzánk való, ilyen mi vérünkből való, őt is Rigónak hívják, hát meg kéne ismerkedni. És akkor egyszer csak Csaba felhívott engem telefonon. Nekem is rágta a fülemet. Igen, április közepén, ugye április 18-19-én, és akkor 1 órán keresztül beszélgettünk, és 1 óra alatt kiderült, hogy rengeteg közös dolgunk van. Jó, rendben. Akkor 6-kor találkozunk az Alla Breve kóruson. 6 óráig még rengeteg idő van, addig is Csaba megpróbálja hasznosan beosztani az idejét. Most éppen énekórát tart a város egyik iskolájában. Az énekóra után egy farsangi táncház is belefér még a napjába. Táncház után a város egyik közkedvelt kávézójába várják Csabát a barátai. Messze van, nem? Ismerem, fel tudom. A lazítás után irány a kóruspróba. Az Alla Breve vegyes kar, amelyhez 1 évvel ezelőtt Csaba is csatlakozott, jubileumi koncertre készül. És ez már az ünnepi előadás. Az ünnepi koncert másnapján Csaba elhagyja a várost és hazatér Magyarországra. Előtte azonban még búcsút vesz a székelyudvarhelyi vendéglátóiskolától. Azt mondja, sokat köszönhet az itt töltött 1 évnek. Ahogy a világot láttam 1 évvel ezelőtt, az rengeteg mindenben átformálódott. Tehát másik aspektusból is meg tudtam nézni a dolgokat. És hogy milyennek látja ma a péceli fiatalember a székelyeket? Ami nekem nagyon tetszik, az pont ez a nemzeti büszkeség. Tehát büszke arra, hogy magyar, nem is magyar, hanem még több, mert hogy székely is egyben. Ezek már a hazaindulás magányosnak korán sem mondható percei. Mennyi maradt még? Mennyi? 10 perc. Na, Na? a könnyeid?
Nincsenek. Visszafolytom. Az Álábreve kórus tagjai, akik teljes jogú csapattársuknak érzik Csabát, így köszönnek el tőle Székelyudvarhely autóbuszállomásán. Isten tudja, mikor látunk megint téged. Zászlóháború, autonómiatüntetés, régiófelosztás. Címszavak, amelyek az utóbbi hetekben erőteljesen tematizálták a székelyföldi közéletet. Nem véletlenül a székely jelképek használatának korlátozása, az autonómia igény semmibevétele érzékeny témák a régióban. Jövő szombaton rendhagyó műsorral jelentkezünk, kerekasztal beszélgetésre hívunk több székelyföldi elöljárót, hogy megvitassuk, merre tovább Székelyföld. Addig is viszontlátásra!